Igen, én már itt vagyok. És te mégis hol vagy? Még csak a Blahán? Hát innen... Ez még egy 20 perc, amíg ideérsz. De ennyire veszed tekintetbe a 2 hetes évfordulónkat? Én itt mindent megteszek, hogy neked jó legyen, te meg ennyire nem tudsz koncentrálni rám? Persze, ott vagyok. Mindjárt, pár pillanat. Nem, nem felejtettem el. Nem, ez így nagyon nem lesz. Jó, légy szíves, rohanja, mert mire tud. Nekem egy baromi kellemetlen, hogy itt ülök, fázom, egyedül vagyok. És mégis milyen dolog az, hogy én várok rád. Igen, azt nagyon remélem. Tényleg rohanni fogok. Mindjárt. Pár percesen vagyok. Kicsim, hogy késtem. Tényleg nem akartam, de hoztam neked valami tök jó cserébe. Nézd meg! Oh. Hova mész? A főnök között nem beszélnék menni. Meg van beszélve, vagy mi? Persze, meg van beszélve. Ki vagy? Engem vár. Mi? Én hoztam neki a... Tudod meg, te lassan. Jó, engedj már. És. Elhoztam.